Szeretettel köszöntöm tisztelt nézőinket a Lólépésben sakkmagazinban. Gunyát Zoltán műsorvezető vagyok, és újra körünkben üdvözölhetem Varga Péter nagymester, nemzetközi mester, műsorvezető társamat. Én is mindenkit üdvözlök. Az előző adásainkban Péter nagymestert nélkülözni voltunk kénytelen, mivel ő egy olyan rendezvényen volt, ami a magyar sakkozást, a magyar sakkozás minőségét és erejét, a világban elfoglalt pozícióját kellően bemutatja. Fel is szeretném kérni majd erre Péter nagymestert, hogy számoljon be. A megelőző adások idején zajlott ugyanis Olaszországban az úgynevezett Mitropa kupa, ami nevéből kitűnően közép-európai kupát jelenthetne, valójában azonban ez egyáltalán nem közép-európai kupa, hanem egy attól jóval szélesebb és jóval nagyobb verseny. Az egyes országok küldték el a válogatottjaikat, amelyek egymással körmérkőzés formájában mérkőztek meg, és végül győztest, érmes helyezéseket hirdettek. Ez a verseny a magyar sakkozás egyik sikerét hozta, de én nem is szeretnék erről részletesebben beszélni, átadnám a szót Péternek, én ugyanis csak interneten láthattam a partikat, illetve az eredményeket, Péter viszont élőben, hiszen ő kísért a magyar delegációt. Hát köszönöm, igen, ez már 37. éve van megrendezve ez a Mitropa kupa, ugye 10 válogatott játszik ezen a csapattalálkozón. Én úgy gondolom, hogy a legjobb utánpótlás korú játékosok játszanak benne, és ez gyakorlatilag a második, harmadik legerősebb válogatott, akik ugye hazájukat képviselik. Tehát egy nagyon régóta tartó gyönyörű rendezvény, minden évben más ország rendezi ezt a versenyt, és ugye most idén Olaszország volt. Tehát ha jól értem, akkor Magyarországot a fiatal nemzedék nem a jelenlegi legjobbak lékói képviselték, hanem a fiatal nemzedék. Milyen más erős sakkélettel rendelkező országok válogatottjai voltak ott? Én azt hiszem az olasz válogatott, mint házigazda mindenképpen ott volt. Igen, az olaszok szinte az olimpiai csapatukkal álltak fel, egy-két hiányzójuk volt, de nagyon-nagyon erős, tehát a legerősebb csapat ők voltak, meg is nyerték otthon férfiaknál ezt a versenyt, tehát ők most immár a második bajnoki címüket gyűjtötték be, ezzel ugye el vannak maradva, tehát azt hiszem a volt Jugoszlávia, aki talán 9-szer nyert nagyon sokszor, magyarok 7-szer nyertek, tehát nagyon-nagyon sikeresek voltunk ebben a csapatversenyben. Azt hiszem a németek is nyertek már. Németek is elég sokat nyertek, igen, ők is azt hiszem 7-szer nyertek. Mellette ugye Svájc játszik még, csehek, szlovákok játszanak, lengyelek, ők pont nincsenek benne, ők amikor elkezdődött, őket nem hívták meg, ők tavaly játszottak itt Magyarországon női válogatottukkal, egy ilyen különleges meghívottként, de ugye Ausztria játszik még, Franciaország, aki szintén nem igazán kelet, közép-európai ország. Igen, hát Szlovénia, Horvátország. Ezek nagyon erős sakkéletű országok. Igen, ugye tavaly ugye a horvátok nyerték, ők voltak a bajnokok, és az egyik legkönnyebb meccsünk pont a horvátok ellen voltak. Tényleg is, kikből állt a magyar válogatott, hogyha bemutatnád a nézőknek ezeket a fiatal tehetségeket? Hát egy nagyon masszív, nagyon jó és nagyon összetartó csapatnak a kapitánya lehettem. Én voltam a vésztartalék, mint csapatvezető, kapitány, tehát ha bárkinek bármilyen problémája lehetett volna, akkor én be tudtam volna szállni, de szerencsére erre nem volt alkalom. Ugye a Mihók Olivér nagyon erős nagymester, 2550 az élője, maga biztosan tartotta meg az első táblát, ő kétszer nyertet szerveztett, 6 döntetlen volt. Azt hiszem, hogy ott az első táblán, ilyen első táblásokkal szemben ez Olivérnek igen szép eredmény. Nagyon-nagyon jó. Tehát élő pluszba maradt meg az első táblások között a harmadik legjobb eredményt érte el. Második táblán Kántor Gergő, ő egy 19 éves fiatal tehetség, 2515 körül van az élője, és nagyon-nagyon erős játékos, közel van a nagymesteri címhez.
El is fogja élni. Hát szerintem biztos el fogja élni. Ő is kettőt nyert, egyet vesztett, és hat döntetlen. Ő egy picit olyan bizonytalanabbul játszott, de talán egy picit többet várt magától, meg talán én is, de ettől függetlenül a csapat hasznára vált nagyon, és mindent összetett azért, hogy jó teljesítményt tudjon még ilyen picit rosszabb formába is elérni. A harmadik táblán volt csapatunk legjobb pontszerzője, Korpa Bence, egy miskolci fiatal, ő nagymester lett már, ő azt hiszem, hogy 5 plusszal végzett, most azt hiszem, 4 vagy 5 plusz, tehát, hogy 5-5 nyert és egyet vesztett, és 3 döntetlen, de lehet az is, hogy a 6-ot nyert, egyet vesztett. Pontosan ezt most én meg nem tudnám mondani, de... Én úgy emlékszem, 5 nyerés, 1 vesztés akkor volt, úgy emlékszem, lehet, hogy az én emlékezetem is. Nem, biztos, hogy akkor így volt, mert annyit nyert már ott a végén, hogy már szinte számolni sem tudtam, és ő magasan nyerte a harmadik tábla díját. Tehát a legjobb harmadik táblás volt a Mitrópa kupán. Az biztos, és tábla a csapatunk vezéregyénisége nagyon jól játszott. Egy partit vesztett, ahol ott is egy ilyen pici elnézés volt, ott is már kitartotta, teljesen egyenlő állásból időzavarban hibázott. És az utolsó táblán pedig ott maradtunk veretlenek, ott Nagy Gábor játszott, ő is egy fiatal játékos, nagyon közel, szombathelyi, igen, és nagyon közel áll is már nagymesteri normához, címhez, kifejezetten erőssége volt, nagyon gyors játék stílusa van, amivel sokszor őrületbe kergeti ellenfelét, de ugye ez egy picit néha hátul üt, amikor nagyon jó állásaiban egy picit könnyelműen lép. Kettőt nyert, ugye 7 döntetlent játszott, de egy-két partiban még a nyerése benne volt, vagy jóval jobb állása volt. Tehát ő is kifejezetten jól játszott. Én azt szeretném mindenképp kiemelni, hogy 3 vesztés 36 partiból az szenzációs. És nagyon sok nyerés, tehát a gólarány igencsak hízelgő volt a magyar válogatottnak. Az olaszok nyertek, kik voltak a másodikok? Gyakorlatilag ugye sikerült a második helyre befutnunk, tehát ezzel a csapattal 4 győzelem 5 döntetlennel. A csapatgyőzelemről volt csapat szó. Csapatgyőzelem számít. Aha, tehát akkor annak volt jelentősége a 4 sakkozóból álló válogatottak mérkőzésén, hogy melyik csapat nyer, akár minimális arányban is, az csapatgyőzelmet jelentett. Tehát igen. Ennek ismeretében volt jelentősége annak, hogy viszonylag sokat nyertünk, keveset vesztettünk, tehát a csapatgyőzelmek azok vitték fel a magyar válogatottat a tudást szükségeltető ezüstérmes helyre. Igen, és benne volt akár a még jobb eredmény elérése is, tehát nyerve voltunk a németek ellen, svájciak ellen, itt kicsi rutintalanság, tapasztalatlanság. Hát ilyen fiataloknál én azt hiszem, hogy a tapasztalatot nem is igen. Lehet annyira még számon kérni. De 2-2 lett, és ettől függetlenül ugye az utolsó forduló előtt az olaszok már bajnokok lettek, és így gyakorlatilag ilyen gyors döntetlenekkel biztosítottuk be mi is az érmes helyünket. Ott azért még kellett hozzá, hogy Svájc az utolsóban veszítsen Csehország ellen, hogyha ők nyertek volna, akkor ők a másodikok, így viszont lecsúsztak a negyedik helyre, és a németek lettek a harmadik helyezettek. Én azt hiszem akkor, hogy a magyar sakkozás újabb nagy diadalt aratott, dicsőséget szerzett Magyarországnak, egy ilyen erős nemzetközi csapatversenyen, egy majdnem Európa-bajnokságon ezüstérmet szerzett a fiatal nagymesterekből, nemzetközi mesterekből, leendő nagymesterekből álló ifjú magyar válogatott. Talán azt is mondhatjuk, hogy biztosítva van a magyar nagyválogatottnak az utánpótlása. Fejlődniük kell még ezeknek a fiúknak. Az biztos, hát azon dolgozunk, hogy ugye minél több fiatalnak legyen esélye arra, hogy válogatott kerettag legyen, és minél hamarabb ugye bekerüljenek a válogatottba. Ez azért is fontos, meg azért is egy nagyon elengedhetetlen célkitűzés a magyar sakkozásnak, mert a legjobb játékosaink ugye egyre idősebbek, tehát nem lehet tudni, mikor fognak majd, vagy mikor szeretnének visszavonulni, de akkor ugye mindenképp a fiatalok jönnek majd. Azt kell tudni, hogy a Polgár Judit már ugye visszavonult, de ugye Lékó és Almási Zoltán is ugye itt a 40 év körül vannak, ami már
ami már elgondolkodtatja őket. Hát Almási Zoli 42, igen. Lékó pedig jövőre lesz 40, amíg a sakkban már elég magas életkor. Igen. Eszembe jut, hogy 30 valahány évvel ezelőtt is már ez az életkor elég magas volt. A 80-as évek, még a 90-es évek elejének a nagy rangadóit, ugye a Karpov-Kasparov mérkőzések fémjelezték, ők voltak az abszolút egyeduralkodók a világ sakkozásában, és mindenkinek, illetve sokaknak úgy van az emlékezetében, hogy Kasparov a sokak által kommunista éra részének tulajdonított Karpovot agyakba döngölte a találkozókon, hát valójában az egymás elleni mérleg néhánnyal több győzelmet adott Kasparovnak, mint Karpovnak, de igazán kemény ellenfelek voltak, és mindketten a sakk történelem világító torony zseniei, én azt hiszem fogalmazhatok így, közöttük a különbség, hát nem csak a játék stílusban mutatkozott meg, hanem 12 évben, ugyanis Kasparov 12 évvel volt fiatalabb Karpovtól. Egyéb iránt ugye Kasparovot nem kell bemutatni, ő az abszolút világsztár volt, ő még magasabb szintre, még profibb szintre vitte a sakkozást, Karpov pedig a Szovjetunió azon kiemelkedő tudású, sokak által a történelem legnagyobb sakkozójának tekintett világbajnoka volt, akit a Szovjetunió arra szánt, hogy Bobby Fischertől visszavegye a koronát, és igencsak alkalmasnak is tartotta rá. Végül ez a találkozó elmaradt, és Karpov a Fischer elleni mérkőzés nélkül lett világbajnok, 10 évig volt világbajnok, többször is megvédte a világbajnoki címét, és bajnoksága országlása alatt több mint száz nagy nemzetközi versenyt nyert meg. Ugye nem kis bumli versenyeken szokott elindulni egy sakkvilágbajnok, egy regnáló világbajnok, tehát a legjobb versenyeken vett részt Karpov, szinte minden alkalommal díjas is volt. Az adás előtt Péter nagymesterrel azt beszéltük meg, hogy kettejük küzdelmének egy állomását mutatnánk be a tisztelt nézőnknek, illetve Péter nagymester kommentálná, mint hozzáértő szakkommentátor. Ez a küzdelem jól mutatja mindkettőjüknek a stílusát, és olyan terv mélységeket tud bemutatni, olyan stratégiai és kombinációs mélységeket, amelynek a tolmácsolására Péter nagymestert szeretném felkérni. Hát ez a parti, a 24. parti volt a világbajnoki párosmérkőzésükön, és Feketével egy fantasztikus parti játszmában verte meg Kasparov Karpovot. Ha jól emlékszem, ekkor még egyenlő volt, illetve egy partival vezetett, ha jól emlékszem, Kasparov, és Karpov volt ebben az utolsó, 1985-ben játszott, utolsó partiban világos, és anyagi előnyt is szerzett Karpov, szinte mindenki biztosra vette a győzelmét, de Kasparovot sem kellett félteni, ő is ott volt a 64 mezőn, de nem is venném el többet a szót tőled. Hát világosan játszott Anatoly Karpov, sötéte Volgari Kasparov. Ugye a szicíliai védelem egyik alap főváltozatát fogjuk megnézni. E4-jel kezdett ugye Karpov, C5-tel folytatta Kasparov, huszár F3-mal ugye kilépett a huszárral, D6 következett, D4, megnyitotta a centrumot, C-üti D4, huszár-üti D4, huszár F6, huszár C3 és A6. Ez a Neudorff védelem, vagy Neudorff változat, és ugye itt azt kell tudni, hogy ez a egyik legnépszerűbb most, meg a legkorrektebb változat is ebben a szicíliaiban. Itt több lépés is lehetséges, ugye futó G5, futó C4, futó E3-at is szoktak lépni. Ugye egy nagy részt ezek. H3 is érdekes, az manapság egyre többen játsszák a H3, G4, futó G2-es tervet. Tehát ez is benne szokott lenni. Itt a szolid futó E2-vel folytatta világos. Ez azért jó lépés, mert ez nem azonnal ellenkező oldalú sáncolás, hanem azonos oldalra fognak sáncolni mindketten, és fehér úgy próbál meg majd támadást indítani a fekete király ellen.
Itt ugye E6 vagy E5 a legjobb lépés, E6-tal folytattak. Azt mondom, manapság már ugye E5-öt talán többen játsszák. Sánc, futó E7 és F4. Ugye itt azt kell tudni, hogy így most ez a Neudorf ugye változatból áteveztünk egy másik változatba. Ez egy szolid visszafogottabb változat mindkét színnel, egy darabig úgy tűnik, aztán utána ugye fehér elindul majd a király szárnyon. Következett rövid csánc, amire király H1-jel folytatta. Világos, ugye kiment a kötésből, vezér C7 érkezett, A4, ugye ez B5 ellen van, huszár C6, futó E3, bástya E8. Ugye ezt azért kell, hogy a futót visszavihesse F8-ra, és bármikor ott az E-vonalon ez a bástya majd játékba avatkozhat. Futó F3-mal fejlődött, világos, bástya B8, ugye kiment ebből az A8 H1 átlóból, vezér D2 következett, futó D7. Itt az a terv, hogy lejutni D4-re és B5-tel ugye a vezérszárnyon elindítani a kezdeményezést feketével. Huszár B3-mal ugye itt elugrott ebből a cseréből, B6 következett. Ez még mindig nagyon-nagyon hosszú változat, és ezt ugye sokáig játszották. Megérkezett G4, ugye itt az az értelme, hogy G5-tel ott azt a lovat elfogják, ugye most a futónak vissza kellett mennie C8-ra, ugye itt helyet adott a lónak D7-en, G5 következett, amire huszár D7, és vezér F2-re, pedig ugye futó F8 jött, ugye ez már az E-vonali bástya ott ugye egyértelműen jól áll, most még ugye nem látszik, mert gyarog van, de bármikor ugye az ott játékba avatkozhat, vagy majd, amit a parti megmutat, ugye ez az E-bástya védi az E6 gyalogot is. Egyben, amit még a másik F-gyalog is véd, de az majd lehet, hogy el fog onnan tűnni. Futó G2 egy logikus lépés volt, amire futó B7 következett, ugye ő is kirakta a futóját, bástya AD1 jött, amire G6-tal folytatta. Fekete ugye ennek az a terve, hogy a futót nagy átlóra helyezi, G7-re, és a huszár, D7 huszár bármikor F8-ra mehet, hogy védje a H7-et, hogyha ugye ilyen támadást indítana ott fehér, vagy esetleg ugye, hogyha, mint már mondtunk, egy nagyon érdekes F5-ös védelemmel jönne, és hogyha G-vel gyaloga leüti, akkor pedig a huszár F6-ra kerül. A partiban majd amúgy ez következett. Futó C1-jel visszavonult, ennek az az értelme, hogy bástya D3, H3-mal fog jönni világos. A bástya a B-vonalon már nem csinál semmit feketének, bástya C8 érkezett, amire bástya D3, ugye megpróbálja átrakni a bástyáját, huszár B4 megtámadta ezt, és bástya H3-mal ugye megy ott a H-vonalra. Következett futó G7, ugye ennek az az értelme, hogy a vezér H4 jönne, akkor huszár F8-al a fekete ló az ott minden támadást elviekbe kivédene. Ugye 22. lépésnél tartunk, de ez még mind változat. Tehát itt a világbajnoki páros mérkőzésen is, tehát úgy gondolom, hogy innen kezdődnek maga a tervek, tehát ezt így kirakják, és akkor innentől még majd meglátjuk, hogy fog alakulni. Futó E3 következett, ugye a B6 gyalog felé figyel, meg ugye nem nagyon tud most ugye F5-tel így letámadást indítani, és egy nagyon érdekes terv, ez volt az egyik, én úgy gondolom, a legnehezebb lépés, lehet, hogy ez igaz, nem igaz, de ez a bástya E7, ami jött, ugye az az értelme, hogy a másik bástyának C8-ról, ugye vagy E8, vagy F8-on lesz a helye majd, és ott akar ellenjátékhoz jutni a másik bástyával. És ugye az E7-en a bástya, ez pedig védi továbbra is az E-gyalogot, hogyha majd az F-gyaloggal ugye előre lépünk. Világos lépett egy király G1-et, ennek az volt az értelme, hogy kiment itt az átlóból, a G2-t nem nagyon tudják ütni, hogyha valahogy az E-gyalog eltűnne, vagy ugye F5-tel megpróbálna előre jönni. Ugye a másik terv itt fehérrel az, hogy F5-tel szeretne előre jönni, és akkor ugye E-üti F után ugye az E-vonalon megnyílna a bástya. Tehát nem nagyon tud előre támadni fehér, ugye, pedig nagyrészt csak ez lehetne az alapterve,
mert úgy tudná nyitni az állást. Viszont akkor meg az E-vonalon ugye a Bástyák azonnal jó ellenjátékhoz jutnának. Bástya CE8 következett, ugye ez megint nagyon furcsa, gyalog elé két Bástyát berakunk, de hát ez mélyebb értelem. És látszik, hogy már Kaszparov az E-vonalon akar majd játszani. Igen, és az, hogy valószínűleg F5-öt fog majd lépni. Bástya D1 következett, most lehet, hogy átment egy picit, ugye megállt a támadás, most egy picit pozíciós vonalra terelt ezzel Bástya D1-je, ugye a D6 gyalog gyengébb, esetleg ugye vezér D2 fenyegethet a D-gyalogot támadni. És most megérkezett F5. És ez egy nagyon-nagyon nehéz lépés szokott lenni, de egy nagyon jó lépés is egyben, ugye, hogy megbontja itt a centrumot, és most elindul egy ilyen taktikai jellegű harc, ami igazából a Kaszparovnak kedvezett. Ugye Kaszparov azt lehet tudni, hogy fantasztikus pozíciójátékos, tehát a teljesen egyenlő, vagy a picit jobb állásokat is simán nyerésig tudta fokozni, viszont taktikusan, tehát az állás megbolygatásával, taktikussá való átmenettel, tehát ott abban Kaszparov volt a sokkal jobb játékos. Ez G-üti F6-tal leütötte fehér, amire huszárüti F6 érkezett, és most ugye Bástya G3 jött. Ugye ott a Bástya már nem sok mindent csinált, ugye a B6 gyalogot esetleg le lehetett volna ütni, de akkor én úgy gondolom, hogy arra pedig még az is érdekes, hogy akár huszár G4-gyel, egy érdekes tempó, de a vezérrel elmennék valószínűleg akár C6-ra, akár C4-re, és utána ez a huszár G4-es manőver ez elég erős lenne. Úgyhogy de most következett ugye Bástya G3, a Bástya F7, amire futtűti B6 következett, ugye beáldozta ezt a gyalogot, és ugye hát most nem C4-re ment, hanem B8-ra ment vissza, ugye és itt ugye most azt lehetne mondani, hogy fehér itt milyen jól áll, ugye megnyerte, de azt kell látni, hogy nagyon gyenge az az F4, főként az F4 gyalog, és az E4 is valamennyire támadható lesz. Úgyhogy gyakorlatilag onnan indult ez az egész gyalogáldozatos történet Kaszparovtól, hogy nagyon-nagyon aktív támadást húz-e huszár H5-tel az F4 gyalog G3 Bástyát, tehát nagyon, és Bástya F8-al akár az F4 gyalogot tovább tudja támadni, tehát ő beáldozott egy gyalogot, elterelte a fehér figurákat, viszont nagyon-nagyon nagy támadást kapott a támadható gyalogok ellen, ott E4-en, F4-en. Futó E3-mal ugye visszahozta a futót, ott ugye nem csinál semmit, huszár H5. És innentől kezdve érdekes, hogy milyen aktívan fog elindulni. Ugye Bástya G4 következett, ugye megvédte most huszár F6-tal visszább, ment a huszár, most Bástya H4-gyel, ugye fehér mindenképp nyerésre játszott. Na és itt jött egy nagyon érdekes lépés, ez lehet, hogy egy picit elnézhető ez a lépés, G5. Jött. És ugye én úgy gondolom, hogy ez az, amit el lehetett nézni, hogy itt hirtelenjében teljesen megnyílik ez az állás. Ugye most ezt leüti fehér, ugye F-üti G5, két gyalog előnye is van, de annyira széthullik, és annyira kiszed, huszár G4 jött, és azt kell látni, hogy a vezér meg van támadva a huszárral, a Bástyával, ugye nem lehet leütni ezt a G4 huszárt, vezér D2 következett, amire huszár üti E3, ugye ez az egyik legfontosabb figura ebben a Szicíliában, hogyha ezt a huszárt kiszedik, ezt a huszárral ezt a futót, akkor gyakorlatilag szinte minimum egyenlő. Igen, de itt nagyon, tehát ez az, ami nagyon tartja az állás. Vezérüti E3 következett, és egy huszárüti C2-vel, ugye egy gyalogot visszaszerzett fekete, és vezér B6 érkezett, amire egyszerű, nagyon egyszerű, futó A8 következett, ez nagyon érdekes lépés, vezércsere, Bástya üti D6 következett, ugye ismét két gyalog ford, de Bástya B7-tel, ugye itt most lenyerte a B3 lovat, vezér üti A6 jött, Bástya üti B3, Bástya üti E6, ha megnézzük, ugye most egy gyalogot ugye mindenképp visszaüt, de három gyalog van a tisztért.
ugye fehérnek, viszont ugye a tisztjátéka sokkal, de sokkal aktívabb feketének, és emiatt is nyeri meg ezt a partit. Következő... Nagyon szétszóródott az állás a Karpovnak. És ugye az aktív tisztjáték miatt ezt nem is tudta kivédekezni fehér. Bástyűti B2 következett, amire vezér C4, király H8-al ugye kiment a felfedéses motívumból, E5 jött, ugye azért, hogy a futó átlót legel bezárja, vezér A7 sakk következett, király H1, ugye futóüti G2 sakk, királyüti G2-re, pedig huszár D4 felfedése sakkal, ugye az E6 bástyát elvitte fekete, és akkor innentől kezdve nem látta tovább értelmét a küzdelemnek Karpov, és itt feladta ebben az állásban. Ebben volt nagyon jó amúgy Kasparov, tehát, hogy ilyen taktikus, bonyolult állásokban Karpov fölé tudott kerülni. Ezzel a partival nyerte meg 1985. november 9-én a világbajnoki címet az akkor 22 éves Gari Kasparov a 34. évében járó Anatoli Karpovtól. Tisztelt nézőink, sajnos lejárt a műsoridőnk. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! Viszontlátásra!